Dr. Jáki Renáta vagyok, fogorvos, a Dental Angels fogászat esztétikai specialistája. Amikor valaki bejön hozzánk, általában azt kéri, hogy tökéletes fogakat szeretne és szép mosolyt. Pedig a szépség nem feltétlenül a tökéletességről és a szimmetriáról szól, hanem sokkal inkább a harmóniáról. Amikor valakinek az arcára nézzünk, hogy új mosolyt alkossunk, akkor minden esetben az aszimmetrikus képletekbe kell beépítenünk valamit, amivel harmóniát, egyensúlyt teremthetünk. Ilyenkor nem lehet tükrözni az egyik oldali fogakat a másik oldalra, hiszen az egyik arcfelünk sem tökéletesen tükörképe a másiknak. El kell kezdenünk hozzátervezni az új mosolyt az álcsontok ferde síkjához, a felső ajkak vastagságához és aszimmetriájához, az alsó ajkak felső ajkakhoz való távolságához, az innyünk helyzetéhez és az arcunk karakteréhez. És ez csak a jéghegy csúcsa. Nem véletlenül tartjuk fontosnak az arcfotókat és a digitális mosolytervezést, még mielőtt bármihez is hozzányúlnánk a szájban. A mosolytervező program és a laborban történő nyomtatás segítségével indul el egy új mosoly útja. Úgynevezett motivációs ideigleneseket helyezhetünk fel a fogak előkészítése előtt, hogy élőben győzhessük meg a pácienst is arról, hogy ezt a mosolyt kapja, amire vágyik. A műanyag mosoly még alakítható és pár hétig a szájban hagyva hozzászokhat bárki, mielőtt a végleges pótlások a szájba kerülnének. Legyen az direkthéj, porcelánhéj vagy esztétikus korona akár.